nekem így nagyon tematikája volt az életemnek az, hogy majd, ha anya leszek, akkor az így nagyon jó lesz. És tulajdonképpen nagyon röviden az a történet, hogy mindig ezt vártam, és most tényleg nagyon jó lett, de hogy ehhez így sok minden vezetett, meg elég nagy hullámhegyek, meg hullámvölgyek voltak addig, amíg így idáig elértem. Nekem így nagyon fontos a történetemben a származási családom, és nem feltétlenül pozitív értelemben, hanem nagyon sok leckét, meg nehézséget, meg megoldandó feladatot hoztam, amiket többször is éreztem úgy az életemben, hogy ezt így nem tudom megoldani, és ez így nagyon nagy kétségbeesést is okozott nekem, meg reménytelenséget. És hát azért is szeretném elmesélni a történetemet, mert én alapvetően úgy érzem, hogy nekem gyógyító erejű volt a szülés, nagyon is, és megdolgozott, meg átformált engem. És még nekem picike a babám, most 4 hónapos a kisfiam, de úgy érzem, hogy tényleg az anyává válás volt így az életemben az, ami így kilendített azokból, amit mint a szüleim gyereke, úgy nem tudtam megoldani, de mint a férjemnek a felesége, és mint a kisfiamnak az anyukája, úgy már kezembe tudom venni ezeket a dolgokat, és nem lenyomnak engem, hanem én tudok ezeknek valami formát adni, és valahova tenni az életemben, mert nagyon sokáig szerettem volna megszabadulni attól, ahonnan jöttem, meg szerettem volna így tudomást sem venni az egészről, szóval sokféle nem működő stratégiám volt erre, és most jobban úgy érzem, hogy amit így kaptam, az van, és nem tudomást venni róla, meg nem tudom semmissé tenni. És azért is szeretném ezt elmondani, mert nekem fontos, és nekem gyógyító így ezt összefoglalni. Illetve szerintem ez egy eléggé tabu téma, hogy az ember depressziós a várandósága alatt, és arról már azért elég sok szó esik, hogy posztpartum depresszió, és mennyire nehéz a gyermekágy, meg baby blues és egyebek. De hogy nekem igazából az egész várandóság, ami alapvetően ugye egy áldott várakozást tudna, vagy lehetne lenni az embernek a gyerekére, az nekem egy nagyon-nagyon mély trip volt, és most így visszatekintve bennem dolgozódott át, meg fel nagyon sok minden, és nekem ez jót tett, viszont bánom, vagy nehéz azzal, mit kezdenem, hogy a kisfiam igazából egy ilyen nagyon sötét lelki állapotban kellett, hogy bennem éljen és növekedjen. Szóval azt remélem, hogy ezzel nem ártottam neki olyan sokat, de rajtam van így ennek a terhe, hogy nem úgy vártam őt, hogy nagyon-nagyon várom, és minden oké, és minden király lesz, hanem úgy vártam, hogy a jó Isten lesz itt, mert nekem is elcseszték a szüleim az életemet, és vajon én is el fogom elcseszni az övét. És hogy nem leszek erre képes, kevés vagyok én ehhez, a francia lettem terhes, úgyhogy nagyon szerettem volna babát, és szerettem volna ezt az egész várandóságot, és a férjemmel is úgy állt az egész kapcsolatunk, tehát ez egyáltalán nem egy véletlen dolog volt, hanem egy szándékos és sikeres, szerencsés teherbeesés. Mégis a várandóság kezdetével én így kerültem egyre mélyebbre igazából. És akkor itt elmondom azt a pár állítást, amiket ugye itt már nagyon kerülgetek, vagy körüljártam, szóval, hogy így nem éltünk borzasztó szegénységben, nem vertek, szóval nem legtragikusabb tragikus volt a gyerekkorom. Ezt a szüleim szeretik is emlegetni, hogy bezzeg nekem milyen jó dolgom volt, illetve nekem és a húgomnak. Nálunk annyi volt így az alaphelyzet, hogy az anyám bipoláris depressziós, és nincsen betegségtudata, és ez a folyamatos hullámzás és kiszámíthatatlanság, ez meghatározta az egész gyerekkorunkat. Illetve nekik volt, a mi szüleinknek volt egy vesztesége, tehát az előttem lévő első gyerekeik ikerfiúk lettek volna, és ők meghaltak a születésükkor, és ez eléggé meghatározta az ő későbbi házasságukat, aztán a kettőnk születését, és aztán elválásukat, mert hogy ők elváltak. Tehát ezt a terhet is így hoztam magammal, hogy nyilván egy terhesség az részben egy jó dolog, de részben
vezethet ahhoz is, hogy az ember egy késői veszteséget él át, vezethet ahhoz is, hogy az embernek születnek gyerekei, és nem tud velük úgy menni, ahogy szerintem elvárható vagy jó lenne. És nyilván ezek a félelmek is bennem voltak, illetve engem és a húgomat végül az apánk nevelt föl. Technikailag becsülettel és életképesre, viszont érzelmileg így eléggé szerintem kevesebbel, mint az elvárható lett volna. Szóval nekem így ennyi, amit hoztam, ez igen, volt anorexia, volt pedofil kapcsolat, volt az, hogy nekem kellett háztartási feladatokat ellátnom, mintha ez normális lenne 13 évesen, és lehet, hogy én vagyok az érzékeny vagy a gyenge, de szerintem jogos az, hogy kislányként, nem tudom, 6 évesen azt hallgatva, hogy az anyám vajon öngyilkos lesz a következő hétvégére, amikor láthatásra kéne hozzájönni, vagy pedig, hogy az apám akkor szakítja meg a kapcsolatot az akkor aktuális partnerével, aki nagyon-nagyon utálta a húgomat és bántotta, nem fizikailag, verbálisan, hogyha én magamra vállalom a teljes háztartást, azok szerintem nem gyereknek való, vagy nem egészséges dolgok egy családban, hanem ezek, hogyha nagyon pszichologizálni akarok, akkor ezek ilyen parentifikációs ügyletek, amikor a szülő a saját megoldatlan, meg kézben tartatlan dolgait próbálja áttolni a gyerekére, és nekünk azért elég sok ilyenben volt részünk, de nem éheztünk és nem vertek. A korrektség kedvéért ezt nem. Igen, ezeken átmenve, meg ezekből valamennyire kinőve, és így a fizikai térből, ahol éltünk, onnan elmenekülve, meg így a saját életemet mondjuk, hogy a kezembe véve éltem, és úgy megvagyogattam, de sosem mentem így neki ezeknek a témáknak így mélységében, hanem kimenekültem onnan, és az lett így az életem programja, hogy jó, keresek pénzt, hogy ne kelljen ráutalva élnem ezekre az emberekre, akik így bántak velem. Magamról fogok gondoskodni, és innentől ez volt így az élet stratégiám. Voltak különböző kapcsolataim, igazából úgy kb. Jók, még nem, aztán végül is találkoztam a férjemmel, ilyen nagyon Ambrussal, a férjemmel, aki azóta a férjem, és ilyen nagyon romantikus körülmények között ismerkedtünk meg. Már rögtön az elején nem volt könnyű, meg így csodáltam is az ő kitartását, mert nekem így akkor az exemmel, akkor még barátommal, majd exemmel való szakítás, meg új lakásba költözés, munkakeresés és egyetem befejezése csomag egyben, az így sok lett. És ez volt az első alkalom, amikor így azután, hogy az anyám betegségét az apám, ki minket mindig nevelt, ezt ilyen jellemgyengeségként állította be, és ezért így az egész pszichiátriai ügyről, vagy lelki nehézségekről az volt így nekem is a véleményem, hogyha be kell tennem a lábam egy pszichiátriai ajtaján, akkor én így gyenge szar vagyok. És akkor ez volt az a pont, amikor így kicsit így megborult megborult az élet minden területen. Nagyon-nagyon sok nem alvás, nagyon-nagyon sok nem evés, borzasztó sok szorongás és pánikroham és minden után. Így azt mondtam, hogy jó, én most itt így vagy meg szeretnék halni, vagy pedig besétálok egy pszichiátriára, hogy segítsenek nekem, mert ez nekem most így nem fog menni. Borzasztó nagy szerencsém volt, és egy nagyon jó doktornőt fogtam ki, aki annak ellenére, hogy nem voltam területileg odatartozó, elvállalt, és utána 2 évig jártam és járhattam hozzá, és tőle kaptam először antidepresszánst és nyugtatókat, amit így borzasztó kemény volt elismernem, hogy szükségem van rájuk. Viszont hát így elég kemény heteken, meg napokon átmenve, de hogy elkezdtem jobban lenni, és akkor így kialakult az élet, és egy ilyen átmeneti szakítás után el tudtunk kezdeni újra randizni a férjemmel, akkor nem a férjem volt, és így kezdtek alakulni a dolgok, és
jöttem így felfele az életben, de hogy még mindig marhára nem volt minden megoldva, és ez a depresszió ez nem olyan volt, hogy volt itt egy kis megbicsaklás, de minden rendbe jött, hanem így hullámokban újra és újra lettem rosszabbul, és nagyon okoltam magam ezért, hogy miért nem bírok rendesen meggyógyulni, hiszen nincsen nekem semmi bajom, különben is, ezt már megmondták nekem, és amikor igazán nagyon-nagyon szégyeltem magam, hogy megint előjön, és megint maga alá teper, az akkor volt, amikor így a kisfiunkat kezdtem várni, ahogy mondtam, szándékoltan és örömmel, és így ott azon a ponton az orvos beleegyezésével abba hagytam az antidepresszáns szedést, ami már így is leépülőben volt, de úgy tűnik, úgy tűnik most már, hogy az akkor nem feltétlen volt jó ötlet, egy első terhesség és hormonális változás, és egyébként volt egy vállalkozásom, amit így át kellett rendezni és át kellett adni másnak, mivel hogy ugye gyereket vártam, szóval megint egy ilyen káosz helyzet volt, amiben nagyon erőforrásokra, meg stabilitásra lett volna szükségem, és nyilván kivéve a mankót, amit ez a gyógyszer jelentett nekem, az így nem ment jól, és egyre inkább rosszabbul lettem, és mikor a 4. hónapban jártam a kisfiammal, akkor volt ez a pont, hogy felkerestem a pszichiátert, hogy akkor mindenképpen szeretnék újra valamit, és beszéljük meg, hogy mi az, ami működik a várandosság mellett is, mert én nagyon-nagyon próbáltam erős lenni, hogy a kisfiam ne kapjon gyógyszert, mert én nem szeretném azt, hogy az én gyengességem, betegségem miatt ő hiányt vagy kárt szenvedjen, de hogy konkrétan így folyamatosan öngyilkossági gondolataim vannak, és elhatároztam, hogy nem fogom megölni magam, de hogy konkrétan minden 10. percben ezt újra el kell határoznom, az se egy egészséges növekedési közeg neki. És hát akkor így a várandóság 4. hónapjától újra elkezdtem gyógyszert szedni, ami így fokozatosan elkezdett engem is kihozni, meg kezdtem tudni így fókuszálni arra, hogy na igen, akkor most így szarul vagyok, viszont jön a gyerekem, akkor mik azok a dolgok, amiket így meg tudok tenni, attól még, hogy szarul vagyok. És akkor így fokozatosan elkezdtem neki babakkelendjét összegyűjteni, és eleinte tökre nem okozott örömöt, és nagyon bántott ez, hogy nem örömmel készülök, de készülök, mert csak azért is készülök, mert valahogyan jobban kell lennem, és szeretnék neki hát annyit adni, amennyit tudok. Szóval egy ilyen válságmenedzsment után végül is így a várandosságnak a 8.-9. hónapjára sikerült úgy megérkeznem, hogy letettem a dolgokat, és otthon tudtam lenni, tudtam rendezkedni, készülődni, fészekrakó ösztönözni, és egyáltalán így felvenni az életnek a fonalát. Én budapesti kórházban szültem, állami, minden hálapénz és ismerős és minden nélküli, ami egy ilyen plusz adalék volt a dologhoz, hogy ennek a kórháznak van egy babamama programja, ahol a pszichiátriai problémákkal küzdő nők járhatnak beszélgetni, illetve valamennyire így monitorozzák a szülés után is a helyzetet. Nyilván ezt a monitorozást ezt így nem viszik túlzásba, szóval havonta egyszer kell azt mondanom telefonban, hogy jól vagyok, köszönöm, igen, kérek gyógyszert. Szóval ennyiben foglalkoznak az üggyel. De ugye miatt a szülésnél is kaptam valamennyi plusz figyelmet, szóval ez benne volt a papírokban is, hogy babamama program, és óvatosnak kell lenni, mert ez egy törékeny anyuka, mármint, hogy sérülékeny lelkű. És ezt egy kicsit így tapasztaltam a szülés közben is. Hát egy ilyen 12 óra otthoni vajudás után mentünk be a kórházba, amikor mondták, hogy hát ja, ez a szülés, bár ezek még elég gyenge fájások, van, akinek alacsony a fájdalomküszöbe, mondom, anyád, jó. Nagyon-nagyon felszerelt szülőszobát kaptunk, káddal, zuhannyal, saját vécével, labdával, ilyen székkel, olyan izével, és egy kis zuhányzást, egy kis kádban fürdést, meg járást, meg himbálózást még így beiktattam, de hogy elég hamar eljutottam abba a fázisba, hogy így lefeküdtem az ágyra, és szenvedtem. Nagyjából ez volt így a vajudásom. Én talán így érezhető, vagy kihalható a
nem tudom, a lelki utamból, vagy a történetemből, hogy nem szeretem elszenvedni az eseményeket, és a vajudás az pont olyan, amit így el kell szenvedni, és el kell tűrni. És nekem az gyötrelmes volt, meg nehéz, meg nem tudtam magam nagyon így átengedni a fájásoknak, hullámozni, nem tudom mit csinálni, hanem így kínlódtam. És ehhez képest, vagy ezzel szemben így maga a szülés, a kitolási szakasz, az egy ilyen baromi felszabadító élmény volt, és ezt azóta is emlegeti a férjem, meg fogjuk is valószínűleg emlegetni, hogy szenvedés, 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 jó, kitolási szakasz, konkrétan 10 perc alatt megszületett a kisfiam, azt hiszem, hogy 3 vagy 4 ilyen nyomási szakasszal, szóval azt hiszem, hogy ez gyorsnak számít, de az ezt megelőző 23 órányi vajudás után nagyon gyorsnak számított a 10 perces kitolási szakasz, és akkor így megszületett a kisgyerek, felsírt, és ránéztem a férjemre, ez rohadt jó volt. És így néz rám, hogy te hülye vagy? Itt szenvedsz egy napja, és így. És tényleg rohadt jó volt, nyilván megszületett a kisfiam, és mondták, hogy egészséges, mert rajtam nagyon nagy teher volt az, hogy gyógyszert szedek, lelki szarság, és bármi baja lehet ettől, bár elvileg kiskockázatú a gyógyszer, de hát a kiskockázat is kockázat. És nagyon nagy megkönnyebbülés volt nyilván az is, hogy vége lett a szülésnek, és kint van, és egészséges. De hogy ez is nagyon nagy élmény volt, hogy így a kitolásban végre tudtam valamit csinálni, hogy ez így megtörténjen, és a kezembe vehettem az ügyet, és boldog voltam tőle nagyon, hogy ez így baromi gyorsan, nekem könnyen sikerült igazából. És szintén a korrektség kedvéért ez a szülés, ez ugye nem full natural birth volt, hanem igazából mindent kaptam, amit egy kórházban lehet kapni, szóval ez jelentett epidurális érzéstelenítést, és vicces volt, mert valamelyik, már volt nővérváltás is, miközben szültünk, és pont így az ajtó előtt beszélgetett az előző, meg a következő műszak, hogy ez a kismama itt bent már a 3. epidurálisát fogyasztja. 3. Az igen. Szóval, hogy így jó sok mindent belém nyomtak, hogy valahogy így haladjunk úgy előre, hogy én se fáradok ki teljesen. Ahogy ez lenni szokott, epidurális után fájásgyengeség, oxitocin, hogy haladjon jobban a tágulás, szülés, lefele haladás, illetve nem repett meg a magzatburok magától, így burokrepesztés is volt, ami ellen egyáltalán nem volt kifogásom, szóval nekem nem volt olyan élmény a szülés, hogy a fejem felett dőlnének el dolgok, hanem én ezeket így a beavatkozásokat úgy éltem meg, hogy hozzásegítettek ahhoz, hogy hüvei úton meg tudjam őt szülni. Lehet, hogy a Baba-Mama program miatt figyeltek rám jobban, vagy voltak gyengédebbek hozzám. Nem tudom, hogy másokhoz milyenek, de nekem az az élményem volt, hogy direkt mindenről részletesen tájékoztatnak, és a beleegyezésemet kérik, hogy ne érje szó a ház elejét, mert néha én éreztem magam kínosan, hogy így jó, értem, adják azt az epidurális érzéstelenítést, akarom az epidurális érzéstelenítést, de hogy nem volt ez az élményem, hogy ne lennék bevonva, vagy az én testem felett ők rendelkeznének, hanem tényleg úgy éreztem, hogy lényegében mi voltunk a férjemmel a szülőszobán, és mi szültük ezt a gyereket, vagy hát én szültem a gyereket, és ő segített engem ebben, és tényleg így időnként csekkolták, hogy állunk, kérdezték, hogy van-e szükségünk valamire, és amikor így konkrétan benn voltak, az maga így a szülés fázisa volt, ahol pedig így a szülészorvos és a szülésznő által megtámasztott lábakkal hozhattam világra a babát, gátvédelemmel, amit én kértem, amit lehet, hogy azóta már megbántam, mert hogy így a szülést követően nekem egy ilyen 1,5 órás összevarrás következett, mert hogy konkrétan a gátam nem sérült, viszont a mészájam és a hüvelyem kb. 5 helyen az így rommá ment, és igazából az a nőgyógyász álláspontja, ami lehet, hogy téves, de hogy első szülésnél ő jobban javasolná a gátmetszést, mert hogy ez nem csak a gátat segíti nem elszakadni, hanem az egész hüvelyt is jobban engedi kinyílni, és valószínűleg, ha így szültem volna, akkor könnyebb tudott volna lenni, mármint úgy könnyebb, hogy nem szakad minden el magától.
ugye a hasamat nem nyomták, meg semmilyen erőszakoskodás nem történt, hanem én voltam az, aki baromira szerettem volna már megszülni ezt a gyereket, és rohadt erősen nyomtam. Nyilván attól persze nem lehet kilőni magamból a gyereket, de hogy nem feltétlen mindig azzal az intenzitással nyomtam, ami úgy kellemes, vagy okés volt, hanem így teljes erőmből, hogy csak jöjjön már ki. Úgyhogy valószínűleg én is erőltettem ezt jobban, mint ahogy így fokozatosan ki tudott volna jönni. Igen, hát biztos, hogy ez normális, ugye sokaknak a szeme vérzik be, nekem meg így az egész államon az összes hajszálére el volt pattanva utána, és egy pár napba telt, amire ezek így felszívódtak, meg helyrejöttek. Szóval nagyon erősen nyomtam, úgyhogy valószínűleg az is közrejátszott abban, hogy ez a sok-sok fajta gát, illetve hüvei sérülésem lett. És azt hiszem, hogy legközelebb én azt tudnám elképzelni, hogy ambulánson szüljek, tehát bemenjek szülni, és utána, amint lehet, menjünk haza, mert nekem a szülés nagyon jó volt, és a gyermekágyas osztály az egy ilyen katasztrofális katasztrófa. Ott így a lehető leggonoszabb nővérekkel találkoztam, akik így a világon létezhetnek. Így abszolút elhagyatva éreztem magam, illetve ha kértem bármilyen segítséget, vagy konkrétan lepedőt, vagy ágytálat, vagy ilyesmit, akkor így mindenre volt valami szájhúzás, beszólás, és ezek nyilván nagyon érzékenyen érintettek. Szóval több empátia jót tett volna azon az osztályon, de az nem volt. És nagyon örültem, hogy hazamehettünk, és aztán így az otthoni történet, az pedig így hát ez már így a családelválásunknak a története, és ez nyilván még zajlik. Hát próbatételes, de nagyon szép történetnek ígérkezik, és élvezem, és hát remélem, hogy ez így megy majd tovább is.